Ennyit léptem ma. Csá! Köszönjünk be! Szevasztok srácok! A mai videóban elmegyünk. Nem, ezt magamra megyem. Selfie magad. Magamra megyek. Itt vagyok az őrségben. Nézzétek milyen régi kocsi, nézzétek már gyerekek. Nem is magyar. Hát nem érdekel, az is jó. Magyar. Hát. Hány kritizáló kommentet az ez nem is magyar. Nem akarok kritizálni a bobekeket, oké? Nem akarok kritizálni. Csak írom magyarokat, én magyar vagy. Basszal hozzunk egy követ. Tudtok velem találkozni őrségbe, én most pont az őrségben vagyok, ilyen, mondom hány óra, 12:20-kor, most vagyok, nem, Pontosan délva, pontosan délve, jóval köszikkel, pontosan délve, és most még itt vagyok az őrségben, mert tök majd préset, tök magok. Most ott vagyok, mégis helyiség, most épp